Egyesek azt mondják, hogy háború nem is volt, vagy nem így volt, nem úgy volt, nem volt olyan szörnyű, de volt, szörnyű volt, és továbbra is van háború mindenhol, mindig, bennem is, és a tudósok zenéje is egy háború, gyönyörű háború, egy hatalmas tűzérségi támadás, amelyet rengeteg sikoly díszít. Onnan jönnek. Épített embereink eltörik annak a lábát, aki nem táncol. Most figyelmeztetek utoljára. A polgári per az ügyben nem indítható. Európai zombi vagyok. Köszönöm, jól vagyok. Ilyen nem alszom. Nappal nem vagyok ébren. Köszönöm, nagyon jól vagyok. A nyugatiak miatt aggódok. Ilyen nappal nyitva vagyok. Mert én egy kelet-európai zombi vagyok. A zsűrikék egyetlen kiútja. A világűr. Kilépni veled, elkosni benne a lábunkat, kivaktani benne az agyunkat. Ezért 25 év után ugyanúgy, sajnos én már van nélkül, de az alapfelállásban is még tudósok. Srbu a gitáron! Ja ću kratko ovako. U ovu vrstu muzike, to mi je jedno novo iskustvo, najmlađi sam po stažu što se tiče ovakvog izvođenja muzike, znači inspiracija bez inspiracije. Da kažem, mojih relacija, i tako da nazovem. Znači, ono što sam radio zapravo sa drugim ljudima ili nešto što je pomoglo mom nekom ličnom, intimnom razvoju, ovo je bio zaista neki ono krajnje neobičan, krajnje zaseban, da kažem, karakter. Taj neki oblik žive, otvorene energije je zapravo nešto što me i privlačilo, jer to možda nisam posjedovao tada u toj nekoj meri sam lično, ali sam pored Bade bio prosto iniciran da uđem u to ludilo. I na taj način sam zapravo pored Bade i Bele i još ekipe oko mene zapravo tu dodatno prodivljao. I to je meni nekako bilo kao neki Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Znači, kad uđem u tu epizodu, ja zapravo onda tu dobijem dodatnu energiju da kroz naučnike to dobije neki svoj drive. Ja ne znam stvarno šta je ova Joka pričao pola sata, čoveče. Bili su involvirani, imamo trekove, tu su bile strategije, mislim, čovjek prevrti film, mislim, nisu to prave reči za to što se dešavalo. Ova agonija. Mislim, ne, dobar deo priče je naravno tačan. Ajde da... Neću sagledati iz tog ugla, znaš, neću se truditi da to nekako elaboriram, nego ću se setiti samo jedne ekipe ljudi iz 80-ih, od kojih je jedan išao sa šerpom na glavi, gde su, kad su se kartali dva momka, su se kartali sa devojkom, pa su nameštali karte, igli su poker u skidanje, pa kada je treba se skine, onda su tražili da stave sise na tanjir. Znači, to se malo opišemo. Galerija 1. maj. Badu sam sreo. Znam ja Badu od 84. 5. recimo, vežbali smo tamo. Prvo što je rekao, znači njegove prve reči koje sam čuo njega su bilo, hoćete li pivo? A galerija je u stvari bila kotlarnica gde se loži ugalj. Znači, to je tako izgledalo. Došli su ljudi da nas snimaju, mi smo imali bend, tamo smo vežbali i rekli su da smo znali šta se dešava, ovde ne bi nikad došli. Ja mislim da je to bilo zapravo uvijek jedna euforična reakcija u odnosu na publiku, zato što zapravo mi nikad nismo imali neku vrstu manifesta ili neku vrstu, da kažem, gradacije, da smo mi jedna vrsta kolektiva koji je donao neki konsenzus sa jednom određenom porukom koju mi želimo da iznesemo, nego je to upravo bila jedna, da kažem, intuitivno povezana energija. Otišli na neku svirku u Mađarsku,
bilo je dobro, publika je počela da se razilazi kad smo počeli da sviramo. Obožavam tehniku, pa sam se bavio nekim stvarčicama koje su malo neobične i možda onako, kako se kaže, budalaste, zbog toga što sam želeo da vidim ovaj Novi Sad, da kola više ne putu sa pomoću točkova, već da lete u trodimenzionalnom nekom svetu, pa sam se bavio kao gravitacijnim mašinama i možda uspješno, možda bezuspješno, vreme će pokazati svoje. Uglavnom sam došao do nekih caka, otkrio sam neke stvari i to mi se sviđa i to me hrani. Kaže znači, ovo mesto ovdje u Novom Sadu neće zaostati za nekim zapadnim zemljama koja možda isto tako nešto razvija, ali tajno, eto ja kažem javno sad da ja isto i mi odavde se bavimo s time i Tu je bio jedan niz, da kažem, takvih univerzalnih diletanata. Ja i sebe vidim kao jednog od takvih. To je, mislim, Schopenhauer valjda rekao, ili ne znam ko je to rekao, da je on univerzalni diletant u sferama, ili ne, mislim da čak Wagner, da je on univerzalni diletant u sferama duhovne proizvodnje. Upravo je to bila jedan specifičan kvalitet da smo naprosto mogli da se bavimo onim što nam je u tom trenutku bilo važno. Ali jednostavno mislim da je to jedna generacija kojoj ti pripadaš, takozvanih renesansnih ljudi, možda i posljednja koja je uopšte mogla na ovim prostorima tako da odraste. Újvidék nem tud lélegezni hidak nélkül. A hülye NATO pedig, ahelyett, hogy a Milosevicsi hidakat bombázta volna Belgrádban, az újvidékieket tette tönkre mindegy szálig. Azóta persze az Európai Unió támogatásával kijavították a hidat, és minden úgy néz ki, mintha semmi se történt volna. A Dunára figyelni kell. Sziasztok! Sziasztok! Szabány György! Szervusz, Szia. Dr. Máriás örvend. Szia! Szervusz, Badadada. Ez mit jelent ez a név? Azt jelenti, hogy Bada, Bed, Anarchi. Bada, Dada, Didi, Duda. Dada, Didi, Duda, Duda, Dada, Didi. Értem. És neked ez a rendes neved? Igen, ez a rendes nevem. Én ugyanis egy orvos vagyok, és a különböző problémás helyzeteket igyekszem orvosolni. Te is mindig ebbe a jelmezbe mozogsz? Ebbe a jelmezbe osztogatom a szerencsét, ebbe a jelmezbe tapogatom ki a lencsét, ebbe a jelmezben mindent csinálok, ugrálok, szaladok, és nem megállok. Repüljél, szakadjál, törjél fel, helikopter! Repüljél, szakadj fel, törjél el, helikopter! Ha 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 ha.
hogy a jugoszláv tudósok a New York-i 5. Avenue-n alakult, mint a felső réteg szórakoztató jellegű intézménye, amely később áttette a szíkhelyét a Magyar Alföldre, mert ott látta a profit központját. Ez volt az első mondat, mondtam, ez kész. Ennek a jelmeznek az a jelentése, hogy szeressük a tudományt, szeressük a művészetet, és szeressük emberbarátainkat. És ti szeretitek? Szeretjük. És ezért is rajzoltok, mert ez a kiállítás itt most a ti képeitek, ugye? Igen. És most pedig, mivel annyira szeretjük az emberiséget, föltétlenül szeretjük az emberiséget, Badadada Dr. Máriás előadná az O Sole Mio című szerzeményt. O sole mio, o sole mio, la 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 la. Badadada képei azt sugallják, hogy a Mikulás macsó, Kocsek pedig lecsó. 1986-tól kezdtem erre a zeneakadémiára járni, és elsajátítani a zenetudomány nagyon fontos és hasznos, logikus dolgait. Formatan, összhangzattan, zeneszerzés, ellenpont. Majd ahogy ide beiratkoztam, meg is alapítottam azonnal a Tudósok zenekart, ahol viszont mindezt a tudományt kompenzáltam az ösztönösséggel, amely a zenében és a művészetben szerintem a legfontosabb. Később olyan hangszereken, amelyeken sohasem tanultam meg játszani, felléphettem itt a legpatinásabb belgrádi koncerthelyszínen, ahol Nick Cave-től Laibachig oly sokan megfordultak. Én viszont a Disziplína Kicsme zenekarral játszhattam. Egy nagyon kellemes esti. Posle toga smo na ovom koncertu našem, tu smo nešto džemali, to sam te bio pozvao u na neki bis da sviraš, a ti si bio zaspao, pa sam morao da te budim. Znači, kad je završen regularni deo koncerta, onda sam ja došao u backstage, takozvani ZKC, i video sam tebe kako spavaš, a ti si trebao da dođeš da sviraš. I onda smo morali da te budim. Bio si previše umoran. 1985-ben ismertem meg közelebbről előbb Badadadát, mivel Béla már, úgy emlékszem, akkor Belgrádban tanult az akadémián, a zenei akadémián, és hát vele lényegesen későbben ismerkedtem már meg, még Badához rendszeresen eljártam a 80-as évek második felében, amikor megnyitotta a Szenes pincéjében a galériát. Újvidéken vagyunk, a Tolsztoly utca 10 szám alatt. Itt volt régen Badáik családi háza, amelynek pincéjében kialakítottuk első komoly találkozó és művészi laboratóriumunkat, a Május egy galériát, ahol 1986. november 3-án megalakult a Tudósok zenekar is. A házat, a családi házat azóta lebontották a galériával együtt, és új épületeket építettek, valamint új embereket költöztettek be az új épületekbe, és egy új életforma jelent itt meg az új emberekkel, új házakban, új környezetben, a régi helyen, amely az, ám mégsem az. A régi Újvidék hiányzik. A mostani Újvidék nem. És a tudósokat pont azért szeretem, mert azt az életérzést adták vissza, amit nagyon sok együttes próbált, meg kísérelt meg a 80-as évek végén átadni.
de sőt, sokkal erőteljesebben. Tehát ez a szabadság utáni vágy, ez a szólásszabadság, a gondolatszabadság, a véleményformálásnak a szabadsága, ezt próbálták a zenén keresztül kimondani. Na most például Vajdaságban volt a Disziplina Kicsma együttes, volt az Ekaterina együttes, ezek mind belgrádi együttesek voltak, ők is egy ilyen életérzést mondtak ki, csak más módon. Azt, amit a tudósok csináltak, az egy teljesen új forma volt, még Vajdaságban és Szerbiában, az akkori Jugoszláviában. Bada emellett bejárt rendszeresen az Új Szimpozium szerkesztőségébe, ahol szerkesztő voltam, hozta a munkáit közlésre, és meg is hívtuk számtalanszor szerkesztőségi fellépésekre. Az jellemezte, hogy nem hagyományos módon olvasta fel a verseit, hanem úgy emlékszem, hogy egy kis harmonikát hozott magával, vagy gitárt, és tehát zenés formában adta elő már akkor ismert slágerét, a Pakocsit hajtott, illetve a Szabó Rozáliát Agyonbaszta a villám. Ez volt akkor a két nagy slágerük már, illetve a Badának a slágere, amit Vajdaságban minden magyar középiskolás azt hiszem, hogy fejből tudott. Szabó Rozáliát Agyonbaszta a villám! Ez a szomorú történet Szabó Rozáliáról szól, akit hazafelé menet agyonbaszott a villám. Én vagyok Szabó Rozika, és megyek a réten hazafelé. Voltam Noviszádon, a Malmpiacon. Sietek haza, mert korán otthon akarok lenni. És így, ahogy megyek a rétre, egyszer csak fejem basz egy nagy villám, én pedig meghalok. Ó, Szabó Rozália, korán ragadott el a halál, pedig még számos dolgot bírtam volna csinálni. A jövő vonalai kifürkészhetetlenek. Jézus Mária! Jézus Mária! Azt hiszem, hogy a felvételekről nem jön vissza mindaz, ami benne van ebben a világban, mert ahhoz, hogy benne legyek ebbe az egészbe, ahhoz látnom is kell a zenekart, a zenészeket, és nagyon fontos mindannyiuk személyes jelenléte, elsősorban természetesen Máriásé, mivel hát ő az énekes. Az Almási téren, vagy nem tudom, hol voltunk akkor egy koncertjükön, amikor 5-6-an játszottak még, és hát több fúvós is volt a színpadon, hát aztán meg végül is hárman maradtak. Ők a legnagyobb tudósok. Béla az egy bűnrossz gyerek volt, a legrosszabb gyerek volt az osztályban, és tetejében valahogy ő úgy korai fiatalságában ilyen nagyon punk irányba ment el, nekem meg hosszú hajam volt, és osztálytársak voltunk. Ennek ellenére a mai napig is gyakorlatilag a zenei ízlésünk is megegyezik, és minden más a habitusunk, más az attitűdünk, de azt hiszem, hogy nagyon szeretjük egymást, és ez már így is marad. Elég furcsa időszak volt így, tehát a jugóháború, meg hát itt is a rendszerváltás, így elég szétesett minden nagyjából.
És hát ott ugye érdekesnek tűnt ez, hogy ezt a káoszt így megéljük. Bada Dadával 1989-ben ismerkedtem meg, akkor ő is meg én és az Új Szimpozion havi lapnál dolgoztunk, szerkesztőségi tagok voltunk, és ő egyébként a Fórum lap és könyvkiadónak az egyik fizikai munkása volt, én pedig szerkesztőségi titkár, és megismerkedésünkkor tulajdonképpen egy olyan világot tudott nekem megmutatni, amiben azelőtt nem volt lehetőségem beletekinteni. Ez az anarchia, a dadaizmus és a végtelen szabadság és féktelen szabadságnak a világa. Hárman vagyunk testvérek, a húgom, az Anna, aki az imént beszélt, és van egy bátyám is, én vagyok a középső. És mi egy olyan közegben nőttünk fel, ahol értelmiségiek vettek körül, hiszen apám író, fordító, újságíró volt, anyám pedig filmvágó. Tehát magunk ezt úgy beleszippantottuk magunkkal, ezt a levegőt, meg ezt az életérzést. Gyerekkorunkban, amennyire vissza tudok emlékezni, apám még gyakran kártyapartiztak otthon, nagy társaságban, tehát tőlünk ez abszolút nem idegen, a húgomtól se tőlem. Talán éppen ezért választottunk ilyen párokat magunk mellé. Tiszta Tisztlemez megjelenése után a Zényi Miklós Katonai Akadémián a frissen kikerülő tiszteknek az esküjüket tették, tartottunk egy koncertet. Pont a Tiszta Tisztlemez bemutatóját a katonatiszteknek, hát azokat a döbbent arcokat látni a koncerten, a művirágok között az elképesztő volt. Mint valamiféle spirituális referensei a jugoszláv háborúnak. Az érdekesség az volt, hogy utána, a koncert után a pubba gyakorlatilag lejött egy csomó tiszt, és kérték, hogy még folytassuk unplugba a zenélést reggelig, és tulajdonképpen rájöttek, hogy a lemeznek mi az üzenete. Agyavító, tisztasághős, periszkópos, fényűrhajós, mosolyamosok, szívvel vadászok, mosolyamosok, merül. Én a Bécivel 15 éves koromban ismerkedtem meg. A középiskolások voltunk, egy osztályba kerültünk. A könyvben is említi, hogy a Dezső Tóni, aki szaxofonozott a zenekarban, az én első unokatestvérem, és vele is egy osztályba jártunk, tehát meg a Rád Géber Lacival is. Tehát ez egy olyan generáció volt, amely eléggé sikeresnek bizonyult, legalábbis elég kitartónak ahhoz, ami később következett. Tehát a háború, az onnan való menekülés, a nulláról kezdés, abszolút. Tehát egy olyan korban, amikor 25-26 évesek voltunk, amikor már elvárható, hogy mindenki már valahol megtalálja önmagát, családot alapítson, egy rendes állása, munkahely legyen. Átjött, lenyűgöző volt a Bécinek a személyisége, folyamatosan ordibált az buszon meg a villamoson, hogy én jugoszláv menekült vagyok, jegy nélkül utazom, hogyha ellenőrjed, akkor megverjük.
Úgyhogy akkor mellette én is rászoktam, hogy lógjak a buszokon, mert a BC olyan jelenség volt, hogy tényleg senki nem mert a közelünkbe jönni, az ő közelébe jönni, tehát aki közel állt hozzá, az ingyen utazott. Elkezd énekelgetni, meg táncolgatni, de ilyen karikatúraszerűen, szóval, hogy a rajzfilmekben szoktak az emberek, ilyen... És olyankor így, jaj, ne, apa, ne, meg minden, ne csináld már, és akkor vagy nagyon előre rohanunk, vagy elmaradozunk, és aztán apa meg így utánunk üvölt, hogy nézzétek, ezek a mi gyerekeink, meg mindenki tudja, hogy hozzánk tartozunk. Szóval mondjuk ez egy bolondos alternatíva. Fölléptek ugyan a Tilos az Ában, meg egy csomó ilyen a Fiatal Művészek Klubjában, sok ilyen helyen, de nem éreztem azt, hogy akkor ők benne lettek volna ebben a közegben. Tehát abból is egy kicsit kilógtak. Tehát nem voltak se ennek a budapesti belvárosi értelmiségi, egy félig értelmiségi körnek a része, nem tartoztak a Szentendrélyekhez sem, bár oda még inkább, hanem hogy úgy keresték a maguk helyét, és szerintem a gyökértelenség. Tehát az, hogy ők nem, tehát hogy ez nem innen táplálkozik ez a zene, vagy ez az egész őrület, az nyomta rá erre a bélyegét. A barátságunk a tudósokkal, meg az ő baráti körével elég régi, és hát dolgoztunk együtt még annak idején, amikor ők áttelepültek, amikor Szentendrén csináltuk a Vajda Lajos Szabadiskolát. Ugye az egy ilyen nyitott tábor volt, 10 napig ment, és akkor ők ott azon részt vettek, de hát akkor ők már a diákok között úgy jelentek meg, hogy mi már aznap este tanárnak kineveztük őket, hogy hát akkor a művésztelepen a jelenlétük az ez a kategória. Vesztem a fonalat, bada. Ja igen, és ott elkezdték a többiek utána, szóval tulajdonképpen kicsit pontot csinált magából, és többiek elkezdték hát magyarul egy kicsit húzogatni, hogy hát na Bada mi az, mikor lesz öngyilkos. És ő akkor ünnepélyesen kijelentette, nem tudom, azt hiszem, hogy többször is volt, de akkor legalább egy 200 ember, szóval aki csak ott mindenki, jó hangosan, hogy a 24. születésnapjára felakasztja magát a Fórum M betűjével szögesdróttal, mint Jankielkis, mert azt úgy csinálta, és mert az úgy szép. És nekem is az volt akkoriban valahogy úgy fogta fel, hogy hát jó, talán sajnálom is, hogy nem csináltam meg. Talán másképp alakult volna az életem. Nem tudok rá keveset gondolni, mert hát volt ugye, amikor eltávozott így jó pár hét, amikor egyszerűen nem tudtam tőle elszakadni, és nagyon nehéz volt, de most már próbálom csak úgy felfogni, hogy elment, de végül is velem maradt még. És hát ugye én, ha úgy vesszük, vérszerinti lánya vagyok, és ha azt a felfogást nézzük, részben bennem él tovább, és ez a tudat megnyugtat. És hát nagyon sokat szoktam együtt lenni a barátaimmal, elmegyek esetleg kosarazni vagy röpizni valahova, és rögtön ő jut eszembe, mert ugye Rákoskeresztúron élt nagyon sokáig, és együtt mentünk ki a parkba, nagyon sokat hülyéskedtünk, nagyon sokat nevettünk, és beszélgettünk nagyon sokat a sportról, festettünk is együtt,
és ez az egész nekem nagyon hiányzik, de most már próbálom nem fájó emlékként, hanem valami kellemes dologként felfogni ezt az egészet. Igazán mély, revelatív, elgondolkodtató és felszabadító érzéseket csak nagyon őszinte és mély dolgokból lehet létrehozni. Ezek sokszor kínosak, fájdalmasak, rondák, obszének, durvák, máskor meg meghatóak, gyerekesek, költőiek. Egy szóval olyan, mint a tudósok. Gyere Tibor! Megyünk a városba! Tudál türelmetlenül apa? Apa kocsit hajt. Két kézzel, egy kézzel, kéz nélkül apa kocsit hajt. Apa ideges, hű de ideges apa bizony. Apa kocsit hajt, figyelmesen, tapasztaltan, türelmesen. A járókelők sétálnak a friss levegén, apa pedig kocsit hajt. Apa kocsit hajt. Nagy, fehér, Fiat 1500-as gépjárművel. Tehát a Bada nagyon kiszámíthatatlan volt, és nagyon rányomta a bélyegét az ő pillanatnyi lelkiállapota egy koncertre, tehát néha csak artikulatlanul üvöltött obszcén szavakat a színpadon, és ezzel a többiek nem nagyon tudtak mit kezdeni. És azzal, amikor a Bada kikerült, akkor egy kicsit ilyen zeneibbé vált a tudósok, kevésbé ad-hocká. Ez a jazz punk, és nem tudom mi minden, ami keveredik bennük, az úgy zenei szempontból is sokkal izgalmasabb lett. Tehát addig ezt az ősrobbanást éreztem mindig bennük az ember, ezt beindulnak az agyrakéták, és tehát elvesztjük a tér és idő koordináta rendszerét, és egyszerűen csak ugye elrepülünk. Nagyon sajnálom, hogy a Badát nem lehetett itt tartani, de azt gondolom, hogy ő a maga útján végigment és megtette, amit lehetett. De hát ő egy nehéz ember volt olyan szempontból, ugye, hogy ő neki volt valamilyen betegsége, amit ugye, ha nem tartott kordába, gyógyszerekkel, stb., ugye, akkor hát néha a magatartása ugye olyan formákat öltötte, ami nem volt szalonképes sokszor, de ez bőven belefért abba a fajta, hogy mondjam, gátlástalan őszinteségbe és tisztaságba, amit a Bada Tibor képviselt az életével, meg hát amit az életműve is képvisel. Sokat hallgatom apát nyilván, amikor mondjuk dolgozik egy új lemezen, akkor nyilván berakja sokszor az új lemezt, hogy ez most jó így vagy nem. Volt már olyan, hogy berakott csak az alapzenét, és akkor ő így a kocsiban vezetve próbált kitalálni valami szöveget, meg így énekelgetett magában, úgyhogy azért jut belőle elég. Némi kutató munkával rájöttünk arra, hogy George Lucas előtt nekünk előbb volt Lukács Györgyünk, valamint itt aktuálisabb volt a csillagok, a keresztek és egyéb szimbólumok közötti dialektikus fejlődés és küzdelem, úgyhogy ennek szenteltük kis programunkat, amely nem lesz politikai jellegű, hanem inkább didaktikus. Chewbacca ekkor egy ő magánál is sokkal rondabb nővel találkozott és elgondolkozott azon, hogy vajon ki fog téged szeretni ilyen fejjel. És nagyon megsajnálta ezt a nőt, és egy szerelmes dalt írt neki. Halljátok! Ki fog szeretni ilyen fejjel, ilyen arccal, ilyen ésszel, ilyen képpel, ilyen mellel, ilyen seggel, ilyen fejjel, majd a halál.
ma már mindenki olyan döbbenten néz, hogy Lajkó, Félix, vagy ez a Szombati Bálinték ügye, vagy nem tudom, ezeket mi mind a Béláikon keresztül azonnal tudtuk, hogy ez van, vagy ez mi, vagy lehetett látni, vagy lehetett tudni, meg lehetett tudni, hogy mi ez. És hát ugye azért a 80-as években az új szimpózión azért itt ugye Budapesten egy nagyon fontos periódika volt, és ebben ők hát igen aktív résztvevők voltak. Tehát, hogy mondjam, nem egy múlt nélküli emberként csöppentek ők ide, hanem világos volt, hogy ők ott már valakik, sőt, hát bizonyos fokig a hierarchiában véletlenül sokkal magasabban voltak a Vajdaságban, mint Magyarországon a kortársaik, megbecsültebbek vagy jobb kulturális környezetből érkeztek, és hát volt egy ilyen üdítő, frissítő hatóerő ebben. És hát akkor amikor talán az Apakocsit hajt videóklipjét ugye a Geszti levetítette a szilveszter előtt pár perccel több millió magyar tévénézőnek, akkor valószínűleg egy ilyen viszonylag megrázó élménnyel mentek át az új évbe a magyar honpolgárok. Hogy mondjam, ez egy olyan elementáris erő, azok az emberek, akik így hozzák létre a munkáikat, hogy akkor is csinálják, ha ebből nem lehet megélni. Tehát az életüket viszik bele, hogy hát ennek az én szememben egyedül ennek a fajta művészi magatartásnak van értelme. A társadalom szempontjából is hosszú távon. Béla egyszerűen nem volt hajlandó ebből a dologból engedni, hogy ő egy valami formában értékesíthető portéka akar lenni, tehát ő folyamatosan csak a saját elvárásainak felelt meg. Szerintem biztos van már 10 kötete, és válogatott jobbnál jobb kiadóknál jelentek meg ezek az írásművek, de ő folyamatosan a saját mércéje és történet és világképe mentén haladt. Treba ko još, šta je budućnost, planovi? Moj ili tvoj? Moj plan je da možda jednom odsviramo ponovo session. Pa to ćemo sigurno da uradimo, Bože zdravlje, 100%. Mislim, napravit ćemo neku viš da se družimo sve više, tako da će sigurno to da se desi. Šta voliš najviše? Da, Kurtus Kalaš. Karcsi lett a hendes, kérlek érezzük át ezt mindannyian. Karcsi lett a hendes, Karcsi lett a hendes. Nagyon komoly munkabírása van, végtelen pontos, precíznek nem mondanám, de azt nem is lenne fontos tőle várni, hanem egyszerűen tudja, hogy körülbelül a lényeges a lényegtelentől megbírja különböztetni. Dávid Ibolya for president! Dávid Ibolya for president! Dávid Ibolya for president! For sexy president! Dávid Ibolya gyönyörű fehér bőllel rendelkezik is, olyan mély a szeme, annyira barátságos az arca, sőt, vonzó a teste. Nem is tudom, mit mondjak, azt hiszem, olyan, mint egy boci, mint egy gyönyörű simogatni való boci. Igen, azt hiszem, ez a legpontosabb, igen. Olyan, mint egy gyönyörű boci! Nagyon régi videóklipeket, amiket így feltöltöttek különböző rajongók, azokon is nagyon sokat szoktunk nevetni, mert azért nem mindennapi, amit a BC meg a Fater együtt csináltak. A BC az
az a második édesapám, tehát az ő habitusa és az ő hozzáállása az élethez, az emberekhez, meg a társadalom kritikája, ez egy fantasztikus nézőpont. Szerintem nincs főnök. Bár én néha főnöknek hívom a Bécit, mert az vicces. És ennek a konkrét 25 évnek, szóval, hogy egyszerre lesz könyvemutatója, kortárs kiállítása és a régi társakkal koncertje, szerintem ezt is nagyon kevesen tudnák összehozni, hogy ebben a 3 különböző műfajban tulajdonképpen egyszerre tudjon koncentrálni. Nyilván ez művészeknél elgondolkodtató, hogyha csak az egyiket csinálna, akkor melyik lenne az és miben lenne ő. Kiemelkedő szerintem ez benne nagyon jó, hogy tulajdonképpen bármiben képes sokat mutatni vagy nyújtani. És hát végül is a mi generációnknak nem igazán maradtak olyan idójai, akik ilyen módon aktívan és észnél tudják csinálni ezt a műfajt, mert lecsúszunk, rosszul megy, fáradtak vagyunk, rosszkedvűek, szomorúak, ő pedig tulajdonképpen biztos ugyanezeket tudná hordani, de nem terheli a környezetét, hanem alkot. Úgyhogy ez szerintem tök oké. Hát 17 éves vagyok, 16 éven keresztül kicsit szégyeltem apát, meg minden, mert úgy kamaszodtam, meg minden gyerek voltam, aztán most már ráhozom a koncertre a barátnőimet is néha, és így amikor meg mondják, hogy tök jó ezzel, akkor meg hát ugye, az én apám persze, de hát, azért nem örülnék, ha a suli rádióban hallanám vissza a számait. Az önreklámozás az elég szar például, azt nem bírjuk, az nem is nagyon megy a zenekaron belül se, kivéve Béla Bát, készületett menedzser tulajdonképpen. Rengeteg élményünk volt együtt, iszonyú sok helyen jártunk Európába, ők előtte még egy csomó más helyen is, úgyhogy nagyon élvezem. Londoni koncertek azok elég maradandóak voltak, főleg amikor a 2 angolnál játszottunk az ő otthoni kis szoba galériájukba, az például elég kemény volt, majd a koncert végén jelezték, hogy ők 10 fonttal támogatnák ezt a fellépésünket. Ez szuper. Ez olyan jó, hogy lehet, hogy soha nem lesz vége. Soha. Mindannyian! és a nagymamádat. Szeretsz hírrel utazni, és egy csomó barátod van az interneten szerintem, akkor gyűjtsél egy kis szalvétát, most meg a lábadat, Kamilla is ment a teában, azután pedig, hát nem tudom, is mondhatnék neked az, hogy...